Jó napot kívánok, szerbusztok! Engem Kollár Csabának hívnak, és az Óbudai Egyetem Bánki Donát gépész és biztonságtechnikai mérnöki karon dolgozom, a mesterséges intelligencia műhelyt vezetem. Az elkövetkező kb. 10-15 percben arról fogok nektek mesélni, hogy a mesterséges intelligencia hogyan alakult ki, mik voltak az előzményei, és mi vezetett ahhoz minket, hogy ma már a mesterséges intelligencia az élet szinte valamennyi területén megjelent, és egyre nagyobb teret követel magának. Ha visszapörgetjük az idő kerekét, azt látjuk, hogy szinte az összes mérnöki fejlesztés azt a célt is megfogalmazta, hogy a gép az ember életét kényelmesebbé, biztonságosabbá, egészségesebbé, jobbá tegye, és ez alól egyébként a mesterséges intelligencia se kivétel. Amikor még gyerek voltam, ezelőtt 40 évvel, én emlékszem arra a feladatra, hogy azt kérte tőlünk az óvónéni, hogy rajzoljunk egy jövőképet, hogy mi lesz majd 2000 környékén. És szinte kivétel nélkül az összes óvodástársam velem együtt egy olyan képet rajzolt, ahol láthattunk űrhajókat, láthatunk robotokat, és úgy gondoltuk mi, hogy nagyjából a 2000-es évek környékén már űrhajóval fogunk repülni, és a robotok a napi életünknek lesznek a részei. Nos, itt vagyunk 2022-ben, alapvetően én ma is tömegközlekedéssel jöttem erre a felvételre, és szerintem nincs olyan közöttünk, aki még valaha űrhajóval repült volna. Azt is látjuk, hogy robotok megjelennek az életünkben, de még nem érkezett az a korszak, hogy minden egyes család életében egy fizikai robot legyen, amelyik segít őt a munkában. Ha nézzük a kibernetikát, amely a mesterséges intelligenciát megelőzte korban, akkor az 1950-es évektől azért láthatunk olyan elképzeléseket, amikor már tudatosabban mentek a fejlesztések olyan irányban, hogy hogyan lehetne a világot olyan módon jobbá tenni, hogy az nagy mértékben befolyásolja jövőnket. A kibernetika elhelyezte az alapokat, ezek az alapok azonban még inkább elméletiek voltak, hiszen nem állt rendelkezésre az a technológiai környezet, amely lehetővé tette volna azt, hogy meg annyi modellt kipróbálják a gyakorlatban. És ugye elérkezünk, aztán ugrunk az időbe 2018. júniusáig, amikor a mesterséges intelligenciával kapcsolatos etikai iránymutatást az Európai Bizottság megfogalmazta, és alapvetően ez egy humánus, mesterséges intelligenciával megalkotott jövőképet vázol fel a számunkra iránymutatásként. De hogy nem menjünk ennyire előre az időben, szeretnék beszélni arról, hogy mesterséges intelligenciának mi az a 4 építőköve, amelyik lehetővé tette, hogy említettem a kibernetika elméleti modelljéből, a gyakorlati megvalósítást. Először is az adatok. Azt tudjuk, hogy régen is elég sok adat állt rendelkezésünkre, de hogy a különböző szenzortechnikák, a különböző adatbázisok elterjedtek, egyre több és több adat áll rendelkezésünkre. Ez a minél több adat azt jelenti, hogy önmagában a tárolásuk már megoldott, de csak akkor válnak igazándiból értékes erőforrássá, ha azokat valamilyen módon fel tudjuk dolgozni. Itt jön be a következő építők a mesterséges intelligenciának, ez pedig a számítási kapacitás. Azzal, hogy a számítási kapacitás növekedett a számítógépekbe, elérkeztünk egy olyan időbe, vagy olyan korszakba, hogy sokkal több adatot tudunk, sokkal rövidebb idő alatt feldolgozni, magyarul az adatfeldolgozásunk sokkal hatékonyabbá és eredményesebbé tudott válni. Hiába van nekünk adat, és hiába van nekünk számítási kapacitás, ha nincs hozzá megfelelő szoftver háttér. Ezt a szoftver háttért hívjuk egyébként algoritmusoknak is. Ahogy az adatok bővülködtek, és a számítási kapacitás pedig exponenciálisan növekedett, azt láthatjuk, hogy olyan algoritmusokat is képesek vagyunk valós vagy közel valós időben, vagy belátható időn belül lefuttatni, amelyek már képesek egyre több és egyre komplexebb problémát megoldani, vagy legalábbis megoldási alternatívákat kínálni.
És a 3 mellett én szoktam beszélni a 4. lehetőségről, mint építőkövről, ez pedig a szinergia. A szinergia pedig azt jelenti, hogy a különböző technikák és technológiák egyre inkább fejlődnek, és összekapcsolódnak. És az összekapcsolódás minél varatmentesebb, annál inkább láthatjuk azt, hogy egy komplexebb, bonyolultabb probléma iránt is képesek vagyunk hatékonyan fókuszálni és azt megoldani. Gyakran emlegetjük, hogy végül is mikortól beszélhetünk a számítógépek vagy gépek esetében, a mesterséges intelligencia esetében az autonómiáról. Nos, az autonómiával kapcsolatban én leggyakrabban a Sheridan féle skálát szoktam emlegetni, ami egy 10 fokú skála. A legelső pontja arról szól, hogy a gép nem nyújt semmilyen segítséget, mindent az ember csinál. És elérkezünk a 10. pontig, ahol azt mondjuk, hogy maga dönt el a gép mindent, automatikusan működik, és figyelmen kívül hagyja az embert. És egy 10 stáció között érezzük szépen a gép fejlődését, vagy autonómiának a fejlődését. Nos, amikor többen aggályokat fogalmaznak meg a mesterséges intelligenciával kapcsolatban, akkor megemlítik azt, hogy önmagában az, hogy a gép maga dönt el mindent, automatikusan működik, és az embert figyelmen kívül hagyja, tulajdonképpen autonómiát kap olyan szinten, hogy nincs szüksége az emberre. És amikor disztopikus jövőképeket fogalmaznak meg, akkor pont erre hívják fel a figyelmet, hogy nem engedhetjük meg, hogy a mesterséges intelligencia ilyen szintet elérjen. Nos, én úgy gondolom, hogy a mesterséges intelligencia néhány területen ezt a szintet már elérte. Mégpedig azért, mert amikor beszélgetünk mi önvezető autókról, beszélgetünk arról, hogy az intelligens városok irányítása, akkor nem hagyhatjuk figyelmen kívül azt a lehetőséget, hogy a humán, az ember nem képes olyan sok információt olyan gyorsan feldolgozni, tehát ráhagyatkozunk arra, hogy mesterséges intelligencia ezeket földolgozza. Ahogy a döntési időben is az ember reakcióideje sokkal hosszabb lehet, mint a gép reakcióideje, ami azt jelenti, hogy nem vagyunk képesek olyan gyorsan reagálni bizonyos külső tényezőkre. Tehát, ha mesterséges intelligenciát megfelelő módon és megfelelő etikus elvek alapján fejlesztik, ugyan elérhetjük az említett 10. szintet, de ez a mesterséges intelligencia etikus lesz, ami azt jelenti, hogy önállóan hoz döntést, az embert figyelmen kívül hagyja, de csak olyan döntést hozhat, amely alapvetően segíti az embereknek, ahogy említettem korábban, ezt a kényelmes, biztonságos, boldogabb életnek az elérhetőségét. Amikor mesterséges intelligenciával beszélünk, akkor gyakran szóba esik az, hogy végül is ez hogy jelenik meg, milyen formában. Az első felosztás arról szokott szólni, hogy van a mesterséges intelligenciának gyakorlatilag valamilyen teste, vagy alapvetően nincs teste, hanem egy felhőben van valahol, és tulajdonképpen különböző szenzorok és aktuátorok révén kommunikál velünk. Ha nézzük a valamilyen módon testet öltött, vagy eszközbe szerelt mesterséges intelligenciát, akkor jó pár lépést tudunk itt is felsorolni. Az első a testen viselhető okos eszközök. Ilyen az okos óra, okos cipő, okos pól is sorolhatnám. A következő a testben viselhető okos eszközök, ezek az implantátumok és különböző egészségügyi monitoring megoldások. Következő lépcsőfokunk a hordozható eszközök, majd a humanoid, animoid robotok, az intelligens önvezető járművek, az intelligens épületek, vagy másmilyen domotika rendszerek, az intelligens vállalatok, és itt kiemelem az ipar 4, logisztika 4 lehetőségeit, az intelligens települések, az intelligens ország, és végül az intelligens föld. Az előadásomban most szeretnék kicsit bővebben beszélni az ipar 4, vagy logisztika 4.0 lehetőségeiről. Alapvetően arra szeretnénk ugye hangsúlyt helyezni, a gyártás optimalizált legyen. Mit jelent ez a gyakorlatban? Minél kevesebb energiát használjunk fel, a gyártási folyamat minél gyorsabb legyen, minimalizáljuk a gyártásnak a költségét, minimalizáljuk az esetleges selejtet, érjünk egy biztonságos munkakörnyezetet, és ez alapján realizáljunk egy minél nagyobb profitot. Ezt támogatja a logisztika 4.0, amelyik a megfelelő időben, megfelelő helyen biztosítja
az inputokat, tehát magyar különböző nyersanyagok és félkész termékek eljutását az üzembe, másfelől pedig biztosítja a raktározást, illetve harmadsorban pedig a késztermék eljutatását a vevőkhöz, fogyasztókhoz. Amikor az ipar 4.0-ról beszélünk, néhány kollega már megemlít az ipar 5.0-át is. Ez azért érdekes a számunkra, mert az ipar 4.0-val kapcsolatban olyan kritikai észrevételeket fogalmaznak meg, hogy kicsit embertelen. Mert hogy túl technicista a sikeredet, és az ipar 5.0 lesz az, amelyik egy humánusabb, egy emberibb képet próbál majd adni meg az ipar 4.0-nak. Ha már emberibb és humánusabb kép, itt megjelenik az ipar 4-nél is már a mesterséges intelligencia. És pont azzal, hogy említettem a 2018-as Európai Uniós ajánlást, az etikus mesterséges intelligencia teret hódít magának az ipar 4, a gyártás, logisztika területén is, ami azt jelenti, hogy a mostani kicsit technicista megközelítés helyett egy emberibb megoldásokat találkozhatunk. Mit is jelent ez a számunkra? Többek között azt, hogy az ember és a gép egymással együtt tud dolgozni. Azt is jelenti, hogy az embert a gép olyan módon tudja kiszolgálni, amely kiszolgálás révén egy biztonságos, kényelmes, kevésbé veszélyes munkakörnyezetet tudunk megteremteni. Azt is jelenti, hogy gyárakból az ember nem tűnik el, hanem olyan újfajta feladatokat kap, amelyek segítik a termelékenyebb, gyorsabb, hatékonyabb működést. Ha az etikus mesterséges intelligenciát szeretnénk egy mondatba összefoglalni, és ezért szeretném zárni akkor a mai rövid kis előadásomat, azt mondhatnánk, hogy a mesterséges intelligenciától ugyanazt várjuk el, mint a korábban a gépektől. Az életünket tegyék szebbé, jobbá, kényelmesebbé, biztonságosabbá, egészségesebbé. Mit várunk el még a mesterséges intelligenciától? Hogy a mesterséges intelligencia tudja azt, hogy neki úgy kell működnie, hogy az emberi fókusz legyen a nézőpontban. Ez még úgy érhető el, hogy a mesterséges intelligenciát fejlesztő mérnök és informatikus kollégák szem előtt tartják a humánus gondolkodást, az emberléptékű tervezést, annak érdekében, hogy ténylegesen egy jobb, kényelmesebb világot tudjuk megteremteni. Köszönöm szépen!